A műsorszám termékmegjelenítést tartalmaz. Üdvözlök mindenkit, ez a Kocsizom. Mostantól két hetente szombaton jelentkezünk autós magazinunkkal. Az unió károsanyag kibocsátási szabályozása miatt összegyűltek a viharfelhők az autógyártók feje fölött. A legtöbben az elektromos autók gyártásába fogtak bele, ám a Suzuki mondhatni a saját útját járta. Lágy hibrid komponenseket épített bele modelljeibe, amiktől ugyan nem tud tisztán elektromosan haladni egyik autójuk sem, de legalább kevesebbet fogyasztanak, és így kevésbé szennyezik a környezetet. Hiányzott azonban a teljes értékű hibrid a portfólióból, amihez külső segítséget vettek igénybe. Viszont ha egy kicsit jobban megnézzük a történetet, akkor lehet, hogy a Suzuki is egyébként segítő jobbot nyújtott cserébe. Ha el nem is múlt, de lecsendesedett a vihar a Suzuki házatáján. 2020-ban, 3 évvel azután, hogy aláírták a megállapodást, bemutatták a két átemblémázott Toyotát. A RAV4 plug-in hibrid az Across, míg a Corolla TS Swace néven gurult be a kereskedésekbe. És hogy a Toyota mit várt érte cserébe? Egy szeletkét azon a piacon, ahol a Suzuki az egyik legerősebb, Indiában. A megegyezés értelmében a Toyota odaadta az egyik csúcs hibridjét, meg kapott ugye egy másik hibridet is egyébként a Suzuki, és cserébe az indiai piacon átemblémázott Suzukik mászkálnak majd Toyota jelvénnyel. Nagyjából így lehetne summázni ezt a kis történetet, tehát igazából így szerintem érthető, hogy hogy jutottunk el odáig, hogy hát gyakorlatilag egy Toyota RAV4-esen Suzuki embléma van. Kérdés, miért fizetné ki bárki is egy Vitara árának háromszorosát, amikor az is tartja a követési távolságot, figyelmeztet, ha elhagynánk a sávot, vagy ugyanúgy elérhető akár összkerekes verzióban is. Szóval nem a biztonsági berendezések miatt, azt tuti. A méretesebb külső és a pazarabb belső mellett, az Across-ban azonban van egy sereg olyan kapcsoló a váltó kulissza mellett, amelyekkel merőben más funkciókat aktiválhatunk, mint amit megtalálunk egy Vitarában vagy egy Escrossban. Na ezekért is a komoly felár. Amikor elindulunk, akkor tisztán elektromos üzemmódban indulunk, 135 km/h sebességig, sőt én úgy tapasztaltam, hogy ha esetleg megyünk netán 137-tel, akkor sem neheztel ránk a rendszer, hagyja, hogy hadd menjen tovább villannyal az autó. Szóval lényeg az, hogy egészen addig, amíg a 18,1 kWh-s hibrid akkumulátorban van nafta, akkor egészen addig csak villannyal megy a járgány. Aztán amikor elfogyott, akkor átveszi a benzinmotor a szerepét igazából, és akkor is teljes értékű hibridként működik továbbra is, annyi, hogy időnként leleáll azért az a 2,5 literes benzinmotor, és akkor a két elektromotor mozgatja, vagy csak éppen az egyik, az autót. Viszonylag könnyű terepen megyünk, és nem egy túl nagy tempóval. Most látszik, hogy csak az első villanymotor dolgozik. Egyébként, hogyha most egy nagyobb gázt adok, akkor azért beszáll a hátsó is. A tekerőgombbal az Eco, Normál és Sport állásokból választhatunk, mikor éppen mi a célunk. Ha érdekel a jeges medvék és a jégtakarók állapota, akkor a gazdaságos állás segít megóvni a környezetet, de persze ez normál üzemmódban is megoldható a gázpedál óvatos kezelésével. Ha pedig a belső sávba váltunk bérletet, akkor érdemes sportba tekerni, mert ilyenkor a 306 lóerős összteljesítmény segít, hogy ott is maradjunk, amíg akarunk. Van itt egy automata EV és HV felirat. Ezzel a gombbal tudom beállítani azt, hogy tisztán elektromos üzemmód legyen, vagy pedig ő automatikusan, tehát magától döntse el, hogy mikor van szükség az elektromos hajtásra, és mikor van szükség a hibrid üzemmódra. A másik, a mellette lévő gomb az viszont már egy fokkal érdekesebb abból a szempontból, hogy nagyon sokszor elhangzik az, hogy hibridek azok tudnak generátorként is működni, tehát maga az erőforrás, az üzemanyaggal működő erőforrás, az tölti a hibrid akkumulátort. Ehhez hosszan kell nyomni a gombot, és akkor megjelenik ilyenkor ez a CHG, tehát a Charge Mode felirat, és innentől kezdve látszik is, hogy a benzinmotor is elindult, ez a kis piros nyilacska mutatja, és a villanymotoron keresztül ugye tölti az akkumulátort. Ez a funkció, amíg aktív, addig a benzines erőforrás nem csak időnként, hanem folyamatosan tölti a hibrid akkumulátort. Igaz, hosszú kilométerek alatt nő ezzel az elektromos hatótávolság. Ugyanakkor nem vagyunk helyhez kötve, míg külső töltéssel 32 amper áramerősség mellett 2,5 óra, ennél gyengébb hálózati rendszerrel pedig akár 4-6 órán keresztül is mozdulatlan lesz az autó. Cserébe 2 liter környéki fogyasztása is lehet az Across-nak.
Ha viszont nem akarunk kábelekkel és töltéssel bíbelődni, adott egy másik hibrid, a Swayze. Itt viszont nem volt olyan bőkezű a Toyota, a 2 literes erősebb hajtásláncot megtartotta magának. Teljesen jó egyébként ez a kis 1.8-as változat, ha úgy nézzük igazából Priusban, illetve a Lexus CT-ben is, ez volt a CT200H-ban ugyanez a hajtásrendszer, tehát igazából azoknak már egy továbbfejlesztett változata. Ez egy nagyon jó kis kombó szerintem, bőven az átlag autózáshoz megteszi, még ezzel a nagyobb kombikarossz szériával is. Az más kérdés, hogy akár az Ökroszhoz képest nézzük, akár a Vitarához, akár az S-Crosshoz képest, azért ez mégiscsak egy földszintes autó. Nyilván egy Suzuki Swiftből átülve ez annyira nem tűnik föl. Belül igazából minden ugyanúgy fogad minket, mint a Toyotában. Tényleg egyedül az embléma az, ami más. Sőt, még a monitorok indítóképein is Suzuki logó villan fel elinduláskor, szóval mondhatjuk, odafigyeltek a részletekre. A lassításon egy picit tudunk segíteni. Van a váltón egy B, egy brake motorféküzemmód, tehát hogyha azt most behúzom, ilyenkor fölpörög a motor, tehát minden esetben a benzinmotort felpörgeti, és akkor ezzel generál egyrészt egy ilyen motorféküzemet, illetve a töltöttséget, illetve a töltést is egy kicsikét fokozza, a visszatöltést. Mert hogy egyébként menet közben nem csak a motor tudja tölteni az akkumulátort, hanem például a fékezésből is visszanyer energiát, és akkor utána pedig a mozgatásra használja. Most nem indultam finoman, ilyenkor meg lehet ezt, hogyha mondjuk elértük a sebességet, most visszaveszem a gázpedált, és tessék, le is állt a benzinmotor. Hibridesek most biztos a fejüket fogják, hiszen pont fordítva kéne. A villanymotor lódítsa meg elinduláskor a bódét, mert ezzel leveszi a benzines erőforrásról a terhet. Így amikor már haladunk, csak a tempót kell tartani. És ha éppen az elektromotor már nem kap elegendő energiát a hibrid akkumulátorból, átveszi a szerepét a benzinmotor. A folyamatos haladás viszont már nem kér annyi üzemanyagot. Viszont ha úgy nézzük, én nem figyeltem oda arra, hogy óvatoskodjak. És ezért van ez a szám itt a fedélzeti komputeren. Van háromféle üzemmód, amiből lehet választani. Van Eco, Normál és Sport. Egyszer sem kapcsoltam át Eco-ba. Akkor ugyanis tényleg elmennek a lovak pihenni. Sokkal nagyobb gázadásra van szükség ahhoz, hogy a tempót tudjuk tartani. Nagyon jó egyébként vezetni a Swayze-t, akár csak a Corollát. Ahogy azt említettem, ez egy ilyen arany középút, tehát az erős hibridhez képest nyilván azért ez nem képes olyan nagy flikflakokra, azért az előzéseket jobban meg kell gondolni, hiába támogatja az elektromotor a benzinmotor munkáját. Főleg ahogy elkezd már telítődni az utastér, csökken ez a potenciál, és tényleg inkább egy ilyen kényelmes, odaérős autóról beszélünk. Ez viszont már a megújult Suzuki S-Cross. Hátulján ugyanúgy hibrid felirat díszeleg, csak hogy nem képes magától hangtalanul suhanni. Ellenben ez a megoldás nem visz el extra helyeket, és kevesebb kábel is elég hozzá, amitől az autó tömege sem szökik az egekbe. Bár legtöbbünknek a tesztautó oldalán ez a hatalmas matrica, ami feltűnik, amivel egyébként a Suzuki arra utal, hogy a 2022-es az év magyar autója díjátadónak közönségdíjat zsebelte be az S-Cross, a márka és a modell rajongóinak valószínűleg más tűnt fel, legalábbis, hogyha alaposabban szemügyre vették az új modellt. Ugyanis, hogyha letakarjuk az első és a hátsó lámpatestektől az autót, akkor igazából feltűnik, hogy minden kopra ugyanott van. A fémlemezek ugyanúgy vannak hajlítva, tehát ha csak ennyit látunk a két modellből, az elődből, illetve az új S-Crossból, akkor nem tudjuk megmondani, hogy éppen melyik autó áll előttünk. Sőt, tovább megyek, hogyha a műszerfal felső részét nézzük meg, az is centire pontosan ugyanolyan, azt leszámítva egyébként, hogy a középkonzol teteje az teljesen megújult, újak a szellőzőrostélyok, illetve egy tabletszerű kis képződmény is van ott a középkonzol tetején, sőt, nagyon elegánsá tették egyébként az utas előtti műszerfal részt. Úgyhogy igazából, ha ezeket összeadjuk, akkor gyakorlatilag már meg is van az új S-Cross receptje. A Suzuki S-Cross eddig leginkább a kütyük terén volt lemaradva, most viszont itt a középkonzol tetején hát gyakorlatilag egy teljesen új világ született, és most szerintem a vitarások irigykednek egy picikét az S-Crossosokra. Egyrészt itt egy teljesen új menürendszer van. Az egyik az, hogy például a fogyasztást azt most már innen is figyelemmel kísérhetjük, tehát megjelenik itt egy ilyen pillanatnyi fogyasztásmérő is. Tehát látszik, most leléptem a gázpedálról, most szinte semmi nem történik, most ahogy gázt adok, most pedig megugrik akkor így a pillanatnyi fogyasztás.
Tehát akár ezt is lehet nézegetni, aztán megnézhetjük a keréknyomást például, aztán megnézhetjük, hogy mennyi az átlagsebességünk, itt különböző rekordokat is ugye meg lehet nézni, hogy mikor mi volt. Nekem viszont a kedvencem, hiszen egy lágy hibrid technológiáról beszélünk, az mégiscsak ez az energiaáramlás ábra, ami tényleg mutatja azt, hogy éppen mikor mi történik. Mert bár egyszerűbb a Toyota hibridjeinél, azért így sem árt pár apróságra figyelni, ha hatékonyan és gazdaságosan akarunk autókázni. Ebben pedig segítségünkre van, egyebek mellett ez a klassz kis folyamatábra is. Egyrészt nem szabad alul forgatni ezt amúgy is, tehát nyilván ez a sima 1.4-es booster jet változatoknál is így van. Úgy vettem észre, hogy nagyjából ilyen 2500-as fordulat környékén egyébként, hogyha feljebb kapcsolunk, akkor pont erre az 1500-as fordulatszám környékére esik vissza. És ez már az a tartomány, amikor, hogyha tényleg odalépünk, akkor erőlködés nélkül meglódul a ménes. Hát nyilván a túlpörgetést azt meg nem kell magyaráznom, hogy az miért okoz többletfogyasztást. Ez az egyik része. A másik része az, hogy pont itt az alulforgatást próbálja ez a rendszer időnként azért kiegyenlíteni. Vagyis az integrált indítógenerátor nyomatékát használja fel a rendszer gyorsításkor, így egyrészt azonnal reagál a gázadásra a motor, illetve csökken a turbójuk. Mi csak a vígan és törés nélkül szaladó fordulatszámérőt látjuk, miközben folyamatosan gyorsul az autó. Lassításkor pedig erős motorféket generál a 48 voltos rendszer, ezzel pedig tölti az utas alatti hibrid akkumulátort. Amikor például lassítunk, tehát érkezünk egy kereszteződéshez, mint például most is, egyrészt a visszaváltásokkal, ahogy lelépek a gázpedálról, elkezd visszatölteni, plusz, hogyha 20 km/h alá megy a sebesség, és most kitettem üresbe, akkor már le is állítja a benzinmotort. És ahogy kinyomom a kuplungot, rögtön már el is indult. És akkor, amivel lehet visszatölteni, egyrészt a motorféküzem, az látszik is. Itt egy kis ikon is jelzi egyébként a számlapok között. Viszont amennyiben rálépünk a fékre, ugye ezt lehet fokozni. Nagyon fontos, nem szabad kinyomni lassításkor a kuplungot, mert ilyenkor megszűnik a hajtás és ezzel együtt a regeneráció is. Szóval ameddig a forgalmi helyzet engedi, folyamatosan váltogassunk vissza, engedjük rá a kuplungot, használjuk ki a motorféket, csak a legvégén vegyük ki üresbe a váltót, mert ezzel tölthetjük leghatékonyabban a hibrid akkumulátort. Nagyon sokan nem értenek egyet ezzel, hogy miért hívják ezt hibridnek, hiszen ez nem az. De attól függetlenül ez egy tény, hogy ez a megoldás is tökéletes arra, hogy csökkentse a fogyasztást minimális odafigyeléssel, és innentől kezdve szerintem elérte a célját. Időközben a Suzuki is elkészítette saját Strong hibrid rendszerét, ahogy ők hívják, amely azonban részleteiben eltér a Toyota megoldásaitól. A kizárólag robotizált váltóval készülő Vitara hibrid mellett már az S-Cross-ba is megrendelhető az új hajtáslánc. Szóval, ha az unió döntéshozói netán már 2025 előtt úgy döntenek, csak olyan új autó lehet a szalonokban, amely képes önállóan is hosszabb, rövidebb elektromos haladásra, a Suzuki már nem múlik. Kedvenc modelljei ugyanis már képesek rá. Csak az árukat kell megemészteni. Ígérem, nem sokára időutazunk. Megnézzük, hogy milyen volt 16 évvel ezelőtt az S-Cross, vagy hogy egyáltalán így hívták-e. De előtte még jöjjön a világ egyik legdrágább guruló áramforrása. A következő autóból ugyanis még nagy teljesítményű elektromos berendezések is kaphatnak akár több órás működéshez szükséges energiát. Ismerős hangok, ugye? A konyha mellett viszont ezentúl akár a szabadban is hallhatjuk ezeket a jellegzetes zajokat. És nem azért, mert a mobilunkkal felvettük. Ez más kérdés, hogy amikor töltjük az autót, akkor a kávéfőzőt például nem működtethetjük. De attól függetlenül, hát én most szépen lefőztem magamnak ezt a finom teát, úgyhogy hörpölgetem is. Egy speciális konverter segítségével a Hyundai Ioniq 5 akkumulátoraiban tárolt energiából más elektromos eszközöknek is jut delej, így gyakorlatilag tényleg bárhol lehet teát, kávét főzni, vagy akár tévét nézni. 2 évvel ezelőtt mutatta be a Hyundai a 45 Concept nevű tanulmányautót. A 45-ös szám azt jelenti, ilyen szögben áll az első és a hátsó szélvédő kerete. Ettől lesz jellegzetes, kifejezetten elektromos autós megjelenése a 45-nek a dél-koreai tervezők szerint. De ami még ennél is fontosabb, ezt a négykerekűt azért készítették el, hogy a márka első koncepció modellje az 1976-os Pony előtt tisztelegjenek.
Az Ioniq 5 végül alig különbözik a 45 konceptől. Szerencsére a menő négyzet alakú elemekből épülő retro világító testeket, vagy az egyedi szekérméretű felniket is megtartották a széria változaton. Bár nem látszik, de az üléseket, a kartámaszokat, az ajtóburkolatokat, a tetőkárpitot, de még a padlót is környezetbarát anyagok borítják, mint például újrahasznosított PET palackok, vagy növényi alapú és természetes gyapjúfonalak. Egy elektromos autót elterelgetni sem igényel űrhajós végzettséget. Azért azt hozzáteszem, hogy itt az Ioniq 5-ösnél azért már érdemes egy kicsit utána nézni dolgoknak, illetve kitapasztalni még indulás előtt, hogy mi mire való, mert a vezető körül nagyon sok dolog van. Nyilván az egyik, ami feltűnik itt, a váltófülecskék, amik valójában nem váltófülecskék, ezek a rekuperációs féknek a gombjai. Ez gyakorlatilag azt jelenti, hogy sofortől függ az, hogy mennyi energiát táplál vissza az akkumulátorba, illetve az, hogy mennyire akarja használni az üzemi féket. Ezt nagyjából így tudnám szerintem a legegyszerűbben lefordítani. A bal oldalsó gombon egy plusz feliratot láthatunk, a jobb oldalsó gombon pedig egy mínusz feliratot. A plusz felirat az nyilván azt jelenti, hogy minél többször nyomjuk, mert hogy több fokozata van ennek a rekuperációnak, annál erőteljesebb a fékhatás. Egyrészt nem kell az üzemi féket taposnunk, a különböző fokozatokban különböző mértékű lassulás érhető el, illetve van egy i-pedál funkció, vagy i-pedál, ki hogyan szereti, tehát egy i betű van ott az elején, az a lényeg, és az pedig, amikor gyakorlatilag csak a gázpedállal, vicces, tehát gázpedál, nincsen gázpedál, de gázpedálnak hívjuk, szóval amikor csak az egy pedállal irányítjuk az autót, akkor olyan mértékű egyébként a motorfékhatás, hogy amint lelépünk a gázpedálról, iszonyatos lassulásba kezd az autó, tehát ezt nagyon ki kell tapasztalni. És akkor most éppen ez lesz előttünk, hogy lassul a forgalom, most nyomok egyest, az kevés, kettő, három, na most van az a szint, amikor úgy érzékelhetően azért tényleg úgy lassult, és akkor most éppen ezt így vissza is tudom menni, most visszahúztam nullára, hiszen megyünk tovább, tehát hömpölyög a forgalom, most akkor nem kell lassítani. Aztán megint itt lesz majd mindjárt egy kanyar, és akkor ugye itt látszik is, hogy a holtérfigyelő is közben segít nekünk, tehát amelyik oldalra indexelünk, az jelenik meg itt. Tehát annyi minden történik itt vezetés közben egyébként ebben az autóban, hogy ezért mondtam, hogy itt már tényleg muszáj odafigyelni, muszáj előtte egy picikét tanulmányozni, hogy lássuk, hogy mikor mi fog zajlani, mert tényleg azért nagyon sok minden van itt az autóban. Városon kívül még inkább a hangtalan suhanás az, ami feltűnik. Itt most már tényleg csak a gumik súrogását lehet igazából hallani, illetve hogyha a klíma itt dolgozik. A klímával kapcsolatban egyébként van egy opció, ez a legtöbb elektromos autónál eddig is volt egyébként. Itt van ez a driver only, tehát csak is kizárólag a vezetőre gombocska, és hogyha ezt megnyomom, akkor látszik is egyébként, hogy fölment 215 km-re a megtehető hatótávolság. Ha ezt kikapcsolom, akkor csak 208, tehát egy picit azért tényleg tudunk spórolni. Ez gyakorlatilag azt jelenti, hogy ha ide teszem a kezem, akkor a szellőző rostélyok közül, itt a középső szellőző rostélyok közül csak a bal oldalin jön, itt a jobb oldalin már semmi, meg hát nyilván itt az én oldalamon, az ablak felüli résznél. Most megnézem, hogy ha átállítom mondjuk normál állásra, hát akkor visszamegy 201-re a ható távolság, sportállásban meg már csak 195, szóval hát azért igen, jó ez az eco állás ilyenkor, tehát tényleg, hogyha minden kilométer számít, és tényleg hűteni is akarjuk magunkat, hozzáteszem, még az ülés hűtést is bekapcsoltam, pont azért, hogy minél komfortosabban érezzem magam. Még most ezek a számok, amiket mondok, tehát most 70%-os töltöttségnél beszélünk erről, tehát nyilván minél magasabb a töltöttségi szám, annál több a megtehető kilométer is, de lényeg az, hogy nagyjából ilyen arányokban változik, tehát egyrészt az üzemmódoktól függően is, attól függően is, hogy a klímát hogyan használjuk, tehát az egész utasteret hűtjük, vagy éppen csak a sofőrre koncentrálunk. Az Ioniq 5 alapértelmezésben a 800 voltos töltést is támogatja, ám további komponensek vagy adapterek nélkül is alkalmas 400 volt fogadására. 350 kW teljesítményű fejjel egyébként az Ioniq 5 mindössze 18 perc alatt 10-ről 80%-ra tölthető, vagyis 5 percenként képes 100 km-re elegendő áramot felvenni. Nem egész egy éven belül frissítették az Ioniq 5-öst, és ezt a nem egész 73 kWh-s egységet ezt lecserélték egy 77 kWh-ra, tehát most már csak azzal lehet megvásárolni, úgyhogy valójában ez az autó, ez már nem elérhető. Viszont hasonló dolgokra képes a jelenlegi változat is, tehát ugyanúgy ez az 5 másodperc környéke a 0-100-as gyorsulás, és hát természetesen
A gyári adatok szerint a 400 méteres gyorsulása az 13,8 másodperc, tehát igen, a 90-es évek hot hatchei, és hát azért napjaink elég erős autói is, gyakorlatilag csak másodhegedűsök lehetnének így az Ioniq 5-ös mögött. Most pedig jöhet az időutazás, ahogy azt megígértem. A 2000-es évek elején a Suzuki megpróbált egy kicsit játszani a nevekkel, hát hogyha a Swiftnél drágább modelleket könnyebben el tudják adni. Az első ilyen volt a Liana, amely a Life in a New Age, vagyis az élet egy új korszakban szavaknak a rövidítéséből jött létre. Bár kétségkívül hangzatos lett a név, maga a járgány viszont finoman szólva sem lett nagy sláger modell. A soron következő négykerekű viszont nagyot szólt. Még nálunk Magyarországon is. Sport crossover for all seasons, ami szabad fordításban annyit tesz, sport crossover minden évszakra. Ez így még nem mond sokat, de ha ezt a kifejezést is lerövidítjük, akkor az SX4 marad. Igen, a Suzuki első szabadidőautójáról beszélünk, amely nem volt olyan kemény terepes, de azért akinek kellett, az beixelhette az összkerékhajtást. Az olaszok már akkor is szép autókat rajzoltak. Az SX4 formatervét például Giugiaro mester stúdiója, az Ital Design álmodta meg. Az persze más kérdés, a gyártást Esztergomra bízták, ahol 2006-tól a testvérmodell Fiat Sedicivel együtt gurultak ki a világ számos országába. Annyira népszerű lett azonban az első SX4-es, hogy hazánk mellett Japánban, Kínában, Indiában, sőt még Indonéziában is felállítottak gyártósorokat. A motorválaszték elég bőségesre sikeredett, a benzinesek 1,5 és 2 liter közöttiek, gázolajosból pedig, Indián kívül, ahol 1,3-as volt a legkisebb, 1,6-től ugyancsak 2 literig terjedt az erőforrások lökett térfogata. Az SX4-es még abban a korban született, amikor senkit sem zavart, hogyha esetleg egy kicsit kopogósabb műanyagok voltak az autóban, vagy hogyha esetleg a Suzuki Swiftből ismerős bajuszkapcsolókat kellett kezelni, vagy esetleg tekerőgombokat használni. Ez a konkrét példány például a Székesfehérvári Városgondnokság tulajdonában van, és az elmúlt 11 néhány évet és ezt a bő 180 ezer kilométert igazából semmi más nem jelzi, mint az, hogy mondjuk fényesebb a volán a kelleténél. Szerintem még ma is kellően tágas egyébként az SX4-es, és bőven elfér benne egy család. Talán amivel egyet tudok érteni az, hogy a csomagtartója azt egy kicsit szűkösre mérték, de megint csak azt tudom mondani, hogy abban az időszakban, amikor az SX4-es elkészült, a Swiftnek volt az egyik legkisebb csomagtartója egyébként a kis autó kategóriában, tehát valahogy a Suzuki-nál ez sosem volt annyira fontos szempont. Aztán valamiért úgy hozta már a sors, hogy a következő generációnál már megkérdezték a tulajdonosokat, és hát nagyon úgy néz ki, hogy az egyik az a csomagtartó volt, nagyobbra vágytak a tulajdonosok, illetve több kütyüre, és ezeket mind megkapták. Megérkezett az SX4-es Cross, és az, hogy nevében ott maradt az SX4-es, az szerintem elég árulkodó, hiszen egy olyan helyen, mint például Magyarország, ahol a megszokások alapján vásárolunk autókat, igazából szerintem az egyik legjobb döntés volt, amit a Suzuki hozott, hogy meghagyja az SX4 nevet. 16 év alatt rengeteg tapasztalat gyűlt össze a Suzuki SX4-ről, főleg, hogy vannak több százezres futás teljesítményű darabok belőle. De hogy vajon mennyire darásfészek ez a modell, szervizrovatunkból kiderül. A szervizrovatot a Székesfehérvári Autócentrum Szabó Kft. Támogatja. Azt gondolom, hogy ha az összes tervszerű karbantartás el van végezve az autón, akkor nem egyáltalán nem gyakori vendég egy Suzuki, semmilyen típusa. Leginkább a fékolaj csere hiánya, illetve elfelejtése, vagy éppen nem kicserélése, ez az ABS kockát tönkre teheti. Nincs meg az a fékhatás, ami kellene az autónak, hogy megállítsa, emiatt hosszabbodik a fékút. A másik probléma az autóval a váltó bóvden, az SX4 és a Swiftnél is előfordul, ezt is orvosolni és cserélni kell. Ez a kettőn kívül igazából még talán a hátsó lengésülapítókat mondanám, illetve az első lengőkaratnak a szilentjei kopása. Én ezen kívül nem gondolom, hogy bármiféle komoly probléma lenne az autónak. Vannak ilyenek szerencsére, akik ugyanúgy a megbízhatóság miatt hozzánk hozzák az autókat, és nálunk cserélik az olajat, illetve a kötelező szervizeket nálunk végeztetik el, mindent lehet hozzákapni, gyáriba és utángyártóba is. Aki használt autót szeretne vásárolni, SX4-est, én mindenképpen javasolnám, hogy egy márkaszerviz vizsgáltassa át. A kritikus pontokon felül azért még
meg lehet kímélni magunkat egy nagyobb összegtől. Igaz, egyszerre egy állapotfelmérést ki kell fizetni, ugyanakkor ez megkönnyítheti a döntésünket az autóban. Az újabb típusnál is egyáltalán nem igényel plusz törődést az autó, ugyanúgy a kötelező szervizeket be kell tartani, a tervszerű karbantartásokat el kell végeztetni, és nem lesz probléma az autóval. A szervizrovatot a Székesfehérvári Autócentrum Szabó Kft. Támogatta. Valószínűleg többen is meglepődtek, amikor a BMW bejelentette, befejezik az i3-as gyártását. Ez főleg annak tükrében érdekes lépés, hogy 2013 óta 250 000 darabot legyártottak belőle. De nincs mese, itt a vége, úgyhogy mi is búcsút veszünk a modelltől. Ezzel kezdődött minden. A jellegzetes részletek megmaradtak. Ha nem lettek volna rajta a hatalmas konnektordugó szimbólumok, egyszerű mininek nézte volna mindenki. Pedig nem volt az. A komplett hátsó traktust száműzték, hogy elférjenek az akkumulátorok. A fordulatszámmérő helyén akkutöltöttségmérő lett, míg a motortérben egy óriási fémfedeles dobozka, ami a villanyos hajtás elemeit rejtette. A Mini elméleti hatótávolságok 240 km volt, de már a fűtés is alaposan megterhelte a rendszert, szóval a valóság inkább ez alatt járt. Bár teljesen szériaéretnek tűnt, ezekből a miniikből sohasem lett nagy mennyiségben legyártott utcai modell. Pedig a BMW Group egyáltalán nem volt szégyellős, 500 darabot készítettek ugyanis belőle. Persze mindegyiket azért, hogy üzemeltetési tapasztalatokat szerezzenek. Viszont legalább nem gyári pilótákra bízták a feladatot. Valódi, hétköznapi körülmények között gyűltek tehát a tapasztalatok, nem laboratóriumok falain belül. 5 évvel a kísérleti miniik megjelenése után viszont piacra került az első tisztán elektromos BMW, az i3. Az egész kialakítása, a karbonkarosszéria ebben a modellünkben volt először újra felhasznált, újra hasznosított, látható helyen megjelenő műanyagok és egyéb belső építőanyagoknak a felhasználása. Tehát egy nagyon előremutató koncepció is volt. Az a fenntarthatóság, amiről ma már az egész autóipar beszél, ez tényleg a BMW i3-as már 2013-ban elhozta, úgyhogy a pionírság az ilyen módon is értendő. A könnyű, ám de extrém merev anyagú, úgynevezett Life modult a tervezőmérnökök kifejezetten a BMW i-modellekhez fejlesztették ki, a kezdetektől az elektromos mobilitás szempontjai szerint. Ezeket egy nagyméretű szénszálkötekből formázták meg Lipcsében, majd ehhez kapcsolták a hajtásláncot, a kerékfelfüggesztéseket és a nagy feszültségű akkumulátort is magába foglaló alumíniumból készült drive, vagyis hajtásmodult. És bár elsőre komplikáltnak tűnik az egész, de a BMW állítja, egy i3 összeszerelése fele annyi időt vett igénybe, mint egy belső égésű erőforrással szerelt modellé. A BMW folyamatosan monitorozta az i3 tulajdonosok véleményeit, valamint a szerviz tapasztalatokat. Így feljegyeztek például olyan ügyfeleket, akiknél csak 200-250 000 kilométer környékén kellett először hozzányúlni a fékrendszerhez. Ez nyilván azokra vonatkozik, akik kihasználták az i-pedál, vagyis az elektromos pedál funkciót az autóban. Az energiatároló egységekről pedig egyszerűen azt állapították meg, hogy megfelelő használat mellett szinte alig észrevehetően csökken a kapacitásuk, és nyilván ezzel együtt a hatótávolság is. A rengeteg pozitív vélemény és tapasztalat után a BMW úgy döntött 2020-ban, hogy az akkumulátorra járó 8 év vagy 100 000 kilométeres garanciát megtolja még 60 000 kilométerrel. Háromféle akkumulátorral és 4 különböző hatótávval került a szalonokba az i3-as. Az első példányok 22 kWh-s aksival jöttek ki. A VLTP-s mérések szerint ezzel 150 kilométert bírt egy töltéssel. Akinek ez kevés volt, 2014-től megrendelhette a REX változatot, amelyben a 22 kWh-s akkumulátor és a 170 lóerős villanymotor mellé egy kéthengeres benzinmotort, valamint 9 literes üzemanyagtartályt építettek be, amelyel hivatalosan 240 km-re ugrott az autóval megtehető távolság. 2016-ban aztán kapott egy 33 kWh-s aksipakkot az i3-as, így belső égésű erőforrás nélkül is tudta a 220 km-es hatótávot. Az utolsó nagy akkumulátor update 2019-ben jött, a 42,4 kWh-s csomaggal már 307 km-es elméleti hatótávolsága lett az i3-asnak. 5 év alatt tehát a duplájára nőtt az egység energiatároló kapacitása, és így a megtehető kilométerek száma is, de közben a beépítési méretek mit sem változtak. Ez az egész gondolkodás is egyre jobban beépült az elmúlt 8-10 évben a BMW egyéb modelljei világába.
Azt tudni kell, hogy mondjuk egy iX-ről beszélünk, ami egy friss elektromos autó, ott most jelenleg 60 kg-nyi újrahasznosított műanyag van már egy iX-ben, de az újrahasznosított alkatrészek aránya, ami ma kb. 30% egy átlagos BMW-ben, ez az elkövetkezendő 10 évben föl fog menni 50% fölé. Tehát a gondolkodási irányt az i3-os ilyen módon abszolút kijelölte. Ezek után persze joggal vetődik fel a kérdés, ha ennyire jól működött az i3, miért kellett leállni a gyártásával? A 9 éves modellciklus az relatíve hosszú, sőt szokatlanul hosszú. Azért a BMW-nél olyan 7, de legfeljebb 8 évente jönnek az újdonságok. A vásárlóink szempontjából ugye egy elektromos mini, ami a városi felhasználás igényekre van, az továbbra is a kínálatban marad. Az iX1-es személyében vagy formájában pedig megérkezik egy kompakt elektromos modell, amiben nagyobb a helykínálat, nagyobb lényegesen a csomagtere, mint amin az i3-asnak volt. Úgyhogy igazából ezt a szegmenst nem hagyja el a BMW, sőt az i3-as 9 év után búcsúzott, de így is sokkal többet futott, mint egy átlagos BMW modell. Búcsúzóul egy mindössze 10 példányos BMW i3S Home Run Edition különkiadást készítettek a lipcsei üzemben, ahová a BMW Group mindegyik modell tulajdonosát meghívta, hogy az üzem összeszerelő csarnokában nézhessék végig autójuk gyártásának utolsó lépéseit. Az i3-as tehát egy tudatos terv része volt, és így minden, amit kipróbáltak vele, azt átültették a következő elektromos BMW és Mini nemzedékekbe. A BMW azon kevés gyártók egyik, akik nem jelentettek be időpontot arra, hogy kilépünk a belső égésű motoroknak a világából. Ez nagyon fontos, mert azt gondoljuk, hogy a világ fejlődése az a földrajzi régióban nem lesz kiegyenlített. Van, ahol már holnap át lehetne állni teljesen elektromosra, van, ahol kevésbé. Ezzel együtt a vállalat úgy gondolkodik, hogy 2030-ra az összértékesítésünknek már legalább az 50%-a elektromos lesz. Nyilván a BMW számára is abszolút kijelölte az utat. A BMW i-vel, ugye ez szintén az i3-as honosította meg ezt az elnevezést, az i akár az innovációt is jelenti, vagy nem is akár, jelenti a mi gondolkodásunkban. Az egész mai modellkínálatunkra is egy meghatározó hatása volt, és tényleg kijelölt egy fejlődési irányt. Ennyi volt mára, köszönöm, hogy minket néztek. Ne feledjék, két hetente jelentkezünk új adással, amelyeket a Fehérvár Televízió YouTube csatornáján bármikor visszanézhetnek. És ha már ott járnak, ne felejtsenek el feliratkozni sem, hogy mindig elsőként értesülhessenek, amikor új tartalommal jelentkezünk. Közösségi felületeinken, a Fehérvár Televízió Facebook és Instagram oldalán két adás között is folyamatosan jelentkezünk majd shortsokkal, a Fehérvár Média Centrum online felületén, az fmc.hu-n pedig autós írásainkat olvashatják. Két hét múlva jövünk a Honda legkupésabb fazonú SUV-jával, megmutatom, melyik az a francia prémium modell, amelyikkel, ha nem akarunk, akkor személyesen nem kell bevonulnunk a szervízbe. Továbbá megnézzük, hogy hogyan indult 30 évvel ezelőtt a hazai Astra gyártása is. Találkozunk két hét múlva, addig is minden jót! A műsorszám termékmegjelenítést tartalmazott.